Nap mint nap több ezren érkeznek hazánkba a háború sújtotta területekről és azok környékéről. Bár legtöbben átutazóban pár napig terveznek itt tartózkodni. Egy ekkora embertömeg ellátása és elszállásolása bizony komoly kihívás. Szerencsére a magyar lakosság egy emberként reagált. Óriási mennyiségű önzetlen adomány, szállás és fuvar felajánlás érkezett, és érkezik a mai napig. Jékovács Judit neve a legtöbbeknek valószínűleg a kerekítő, azaz ölben ülős, mondókázós, baba-mama foglalkozások megálmodójaként ismerős. Most azonban ő is családja az elsők között jelentkezett, hogy menekülteket fogadjanak be otthonukba. Ugye az, hogy mi sokat tudtunk így segíteni azon a négy családon, akik eddig megfordultak nálunk, hogy az nem csak nekünk köszönhető, hanem bármikor mi mondjuk kiírtuk azt, hogy fuvarral tudnak minket segíteni, tehát hogyha több, mondjuk akik négyen voltak, és nem fértünk volna be a mi autónkba, akkor ahogy kiírtam ebbe a csoportba, ilyen 5 percen belül már törölhettem is a posztot, mert volt, tehát így idegenek jöttek, vitték őket. Egy ilyen helyzetben nem létezik olyan, hogy kis segítség. Az átutazóknak ilyen egy-egy éjszakás szállást, hogyha szeretne valaki nyújtani, akkor a karitatív szervezeteket lehet megkeresni, illetve szerintem érdemes bejönni ebbe a segítő Facebook csoportba. Nem a szállás biztosítása az egyetlen módja a segítségnyújtásnak. A környezetemben lévő kollégáim és rokonság és ismeretségi kör is mindannyian a saját lehetőségükhez képest segítik ebben a helyzetben lévő embereket, tehát a rengeteg ruhát, élelmiszert, és mindig azt, amire szükség van, tehát ki szokták írni a szervezetek, meg a szálláshelyek is, menedékhelyek, hogy mi az, amit vihetünk, és szerintem most szinte mindenki, akit ismerek, visz dolgokat. Nehéz helyzetekben is optimistának maradni kihívás, de most nagy szükség van erre, hiszen ami nekünk egy kis önkéntességet jelent, egy menekülőnek most a megélhetést biztosíthatja. Először úgy volt, hogy csak 2 elszállásoltnak kényelmes, mert azért itt kicsi a lakás, tehát igazából a kanapén aludtak itt a nappaliban, és akkor aztán volt, aki egy 4-es csoport jött, illetve egy 4-es család, ugye egy friss házaspár, akik hozták ugye a történetüket, és az ő nővére, meg az 5 éves kisfia. David és Margó a háború előtt egy héttel házasodtak össze. Mikor a helyzet rosszabbra fordult, nekivágtak az ismeretlennek. A sors úgy hozta, hogy Juditékhoz kerültek egy hétre, akiknek vakmerő ötletük támadt. Gondoltuk, hogy egy meglepetésként egy ilyen online menyecske táncot tartunk, hogy lehet adakozni, és emiatt ezt mondjuk is tettük abba a segítőcsoportba, és nagyon sokan ismeretlenül utaltak. Végül 1300 dollárnak megfelelő értékű adomány gyűlt össze, hála az összefogásnak. Amikor átadtuk a nászándékot, akkor ezt a 2 kinyomtatott képet megkapták bekeretezve, és itt az egyik oldalon a budapesti és velencei élményeinkből állítottunk össze egy ilyen kis képmontást, és mondták is, hogy ugye ők igazából így turistának, meg nászutasoknak érezték magukat nálunk, és akkor azt kértük, amikor az adakozóktól, hogy küldjenek magukról egy fotót, nagyon sokan családi fotót küldtek, és abból is akkor összeraktuk, hogy ez mégis személyes legyen, hogy ők voltak a nász nép végül is. Jótat helyében jót várj, emlékszünk a népmeséből, ez azonban most közelebb áll a valósághoz, mint gondolnánk. Szóval ezek nagyon megható dolgok, meg amikor így az ölelés így tovább tart. Szóval, hogy ezek ilyen nagyon apró emberi dolgok voltak, amik így valószínűleg mindig is emlékezni fogok rájuk, de hogy itt most el is érzékenyüljek. Mindenki megtalálhatja a módot, hogyan tehet a segítségre szorulókért. Judit például a befogadáson felül rendszeresen tart zenés foglalkozásokat az érkező családok gyerekeinek, szállásokon vagy akár valamelyik pályaudvaron. Ahányszor a gyerekek közé érkezem,
ezzel az énekes zenés kisbábos percekkel. Tehát tényleg a gyerekek bajban is gyerekek, tehát élvezik, megfeledkeznek, önfeledten játszunk együtt, és ez rám is igaz olyankor. Tehát bárhol vagyunk, akkor egy ilyen kis buborékba kerülünk. Az elmúlt napokat tehát az összetartás, szeretet és emberség jellemezte.